Sziasztok! Ez itt a Bookverzum, én Lázár István vagyok, és ma ez egy rendhagyó videó. Ugyanis ma nem fogunk konkrét regényt, konkrét kötetet feldolgozni, mert ezúttal valami sokkal nagyobbba vágtam a fejszémet, de nem kell aggódni, izgalmas lesz, tartsatok velem. A mai témánk nem más, mint a könyves univerzumok. Igen, ez is elérkezett. A csatorna beharangozójában már elmondtam, hogy szeretnék olyan könyvekkel, művekkel foglalkozni, amik magukon egy kicsit túlmutatnak, és valami nagyobb dolog részét alkotják. A könyves univerzumok pont ebbe a kategóriába tartoznak. Ha valaki elég sokat olvas, és elég változatosan keresgél a műfajok és kötetek és szerzők között, előbb-utóbb bele fog akadni egy olyan regénybe, ami egy könyves univerzum részét képezi. Honnan lehet tudni, hogy egy könyves univerzum egyik kis fogaskereksére találtál? Nos, onnan, hogy akár már a történet olvasása közben is ráébredsz, hogy a könyv és a benne lévő sztori nem egyedül áll az irodalom végtelen óceánjában, a végtelen egén, hanem valami sokkal nagyobb, komplexebb dolognak a része. Könyves univerzumnak mit is nevezünk, ezt kell először tisztáznunk. Sok olyan regényfolyam van, ami 2, 3, 4, 5, 6 regényből is áll, ezeket mégsem nevezhetjük önmagukban könyves univerzumnak. Ugyanis ezek olyan könyvek, amiknek, hogyha kintad az elejét, az első könyvnek, és elkezded olvasni, majd haladsz végig a regényeken, és az utolsónál becsukod a borítót, akkor tudod azt, hogy a benne lévő sztori véget ért. Valamilyen megnyugtató vagy nem megnyugtató műfaj függő, de lezárást kapott, és a benne lévő hősökkel te csak akkor fogsz újra találkozni, hogyha megint veszed a fáradtságot, hogy hiányzd, és újra olvasod a történetet. A könyves univerzumoknál egészen másról van szó. Ezek ugyanis számos kötetből tevődnek össze. És nem önmagukban mondanak el egy történetet, hanem összekapaszkodva. Ezek némelyike lehet az egész könyves univerzumot alkotó fő áramlatnak az egyik gerincműve, egy elengedhetetlen fontos mű, ami nélkül nem tudod értelmezni azt, hogy milyen világban is bandukolsz, de lehet olyan történet is, ami az adott univerzum egy bizonyos kis szegmensére koncentrálva mesteri tökéletességgel bontja ki az adott témát, amelyre fókuszálni kíván. Általában elmondható a könyves univerzumokról, hogy minél több kötetből állnak, annál komplexebb a belső szerkezetük, hiszen a nagyobb terjedelem lehetőséget ad a belső szabályok, környezet, kronológia tökéletesebb kibontására. A könyves univerzumokban szereplő könyveknél még jobban érvényesül az az effektus, amit én csak berántásnak nevezek. Ez nem más, mint amit szerintem a legtöbb könyvekkel foglalkozó, olvasni igazán szerető ember előbb-utóbb megtapasztal. Ez nagyjából úgy írható le, hogy amikor olvasol egy kötetet, a hatás, amit rád gyakorolt, nem csak addig tart, amíg olvasod effektív a szöveget, hanem már akkor is, amikor leteszed mondjuk valahol az asztalra, vagy akár napközben, amikor teljesen hétköznapi tevékenységeket gyakorolsz, munkába mész, iskolába, és folyamatosan forognak a gondolataid a regény, a sztori körül, kérdéseket teszel fel magadban, amelyikre reméled, hogy majd később választ kapsz a regény elolvasása közben, vagy tovább gondolod a sztorit, mi lett volna, ha kérdések feljönnek benned. Általában a könyves univerzumok részét képező könyveknél ez a hatás azért erősebb, mert egyszerűen jobban kirántanak a hétköznapok szürkeségéből, és teljesen be tudja magát élni az ember olvasásuk közben egy teljesen más világba, teljesen be tud vonódni ezekbe a történetekbe, hiszen tudja azt, hogy a következő regény, vagy a következő író által írt regény olyan válaszokat is meg fog neki adni, amire az adott aktuális könyv éppen nem képes.
Amikor ennyire bevonulsz egy történetbe, akkor fordulhatnak elő az apró malőrök, mint például, hogy elfelejtesz leszállni a buszról a megfelelő megállónál, vagy valaki már negyedszerű völti a nevedet a földszintről, hogy legyél szíves kivinni a szemetet, de te nem akarsz róla tudomást venni. A könyves univerzumok a kidolgozottságuk miatt egészen más pályán mozognak, mint az önálló regények. Hiszen az ezekbe tartozó egyes történetek csak egy hatalmas kirakós kép egyes kis kockái, amik már egy jó befogadó, felépített környezetbe találják meg a helyüket, és az ember is valahogy jobban be tudja fogadni ezt a történetet, amit el akarnak mesélni. Én a magam részéről két vonal mentén osztom fel a könyves univerzumokat. Az egyik a szerzők száma, ami elég kézenfekvő. Ez alapján én megkülönböztetek egyszerzős és többszerzős könyves univerzumokat. Egyszerzős univerzumra mondhatnám a Stephen King lényegében a munkásságát. Bár ő a múltban többször is írt közös regényt távszerzőkkel, azért a rajongói, de akár a szakma kritikusai is szerintem abban megegyezhetnek, hogy a King által írt könyvek lényegében csak az ő nevéhez fűződnek, ő fémjelzi őket, nem osztozik a dicsőségben lényegében senki mással. A regényei mégis összefüggnek. A Holdság kapcsán már beszéltünk arról, hogy a regényeinek szereplői sokszor tűnnek fel más regényeiben, mellékes, vagy fontos szerepben, vagy akár csak említés szintjén, és például a Sötét Torony saga az bizonyította be számunkra, hogy emögött egy sokkal nagyobb, mélyebb koncepció van, tehát van átjárás, könyves univerzumról beszéltünk az ő esetében is. Azt tegyük még hozzá, hogy az egyszerzős univerzumok érthető okok miatt általában sokkal kisebbek, mint a többszerzősek. Ez mondjuk Kingre pont nem igaz, mert ő annyira termékeny, annyira sok könyvet írt, hogy sokszor a többszerzős univerzumokat is letpipálja már mennyiségben, de ez egy extrém eset, a legtöbb író nem képes magából ilyen mennyiségű történetet kiadni belátható időn belül. Ezzel szemben vannak a többszerzős univerzumok, mint például a Warhammer 40.000, ahol több mint másfél tucat szerzőről tudunk, és az ő munkásságuk annyira összetett, hogy akár egy-egy konkrét univerzumon belüli sorozatban is eltérnek az írók, tehát mondjuk egy 6-8-10 részből álló sorozatnak bizonyos részeit egy író írta, aztán másik író, aztán még váltogatták is egymást, és a történet mégis tud együtt koherensen mozogni, és ez egy egészen csodálatos dolog. A másik vonal, ami mellett felosztom a könyves univerzumokat, az a kiterjedtségük. Szintén a beharangozóra mutatnék vissza, ott ugye már mondtam azt, hogy a könyves univerzumok sokszor nem önmagukban állnak, hanem vagy alapját képezik egy nagyobb popkulturális közegnek, és ez esetben általában megfilmesítik őket, videójátékok, társasjátékok készülnek belőlük, vagy éppen fordítva egy meglévő valamilyen más műfajra kapcsolnak rá, és azt egészítik, színesítik ki egészen a tökéletességig. Mint említettem a mai videóban, nem elemzünk konkrét regényt, hanem egy sokkal nagyobb feladatba fogunk bele. Szeretném nektek bemutatni az egyik kedvenc, sokszerzős, nagy kiterjedésű könyves univerzumomat. Hadd mutassam be nektek a Star Wars könyves univerzumát. Mint mondtam nektek, a Star Wars egy tipikusan olyan univerzum, amely nem a könyvekkel kezdődött. Mindennek az eredője egy 1977-es film, a Csillagok háborúja, amely csak 81-ben változtatott nevet, az új levény címet vette fel magára. A kisköltségvetésű, de nagy ötletekkel készült film korszakalkotó volt mind történetében, mind a felhasznált technikáiban. Az egész szülőatja, George Lucas, a legenda szerint nagyon nagyvonalúan és bőkezően bánt a könyves jogokkal, és az anekdota szerint a hozzávándorló különböző íróknak viszonylag szabad kezet adott abban, hogy milyen könyveket is adnak ki Star Wars égisz alatt. Nem nagyon szólt bele a történetvezetésbe, se abba, hogy milyen szabályokat fektessenek le. Nem lehet tudni, hogy pontosan minek volt ez köszönhető, hogy túlságosan elfoglalta a filmes világ, és nem vette komolyan ezt a területet, vagy pedig csak egy jó, olcsó marketingnek gondolta az egészet, de ennek a talán nem is tudatos döntésnek végül hatalmas eredményei lettek a könyves piacon.
Fun fact! Egyébként, ha kicsit kötekedni akarunk, akkor azt is elmondhatjuk, hogy a Star Warsból legelőször mégsem a film készült el, hiszen egyébként eredetileg Lucas megbízásából Ellen D. Foster megírta a Csillagok háborúja történetét, méghozzá Luke Skywalker kalandjai alcímmel. Azonban a filmes produkció csúszott egy kicsit, így a könyv majdnem fél évvel az eredeti film előtt jött ki, 76 novemberében már megjelent, és ugyan a borítón az eredeti író helyett Lucast jelenítették meg, a könyv egy csomó fordulatát lelőtte a filmnek, alig tért tőle kisebb dolgokban csak csupán, ezért aztán igazából nem tekinthető önálló regénynek. Mégis a megjelenésekor egyből 500 000 darabot nyomtak belőle, majd alig 3 hónappal később már 4 millió példány látta meg a napvilágot. Az első valódi, igazi Star Wars könyv 78-ban jelent meg, immáron valóban Ellen D. Foster neve alatt, Erőpróba címmel. Ebben Luke Skywalker és Leila hercegnő kalandjait követhetjük, akik még bőven a birodalom fennállása alatt próbálnak kisebb bolygóknál támogatást szerezni az új köztársaság ügyének. Egy évvel később, 79-ben jelent meg a Han Solo trilógia első 2 része Brian Dillai tollából. Ez volt a Han Solo hadjárata és Han Solo bosszúja. Egy évvel később pedig megérkezett a trilógia lezáró kötete, a Han Solo küldetése is. Ezeket magyarul is kiadták, nekem is megvannak egyébként. A trilógiában Han Solo a csempész útját követhetjük végig, Chewbaccával, hűséges másodpilótájával, egy olyan korszakukból, amikor még nem találkoztak a lázadókkal effektíve, és nem is érdekelte őket a felkelés sorsa, hanem csak a saját kis csempész pecsenyéket sütögették a galaxis mocskos területein búvárkodva. 83-ban immáron a harmadik trilógiát lezáró filmmel egy időben jelent meg egy egész trilógia, ami Lando Calrissian nevéhez kapcsolódott. Hát, ezt meg kell mondjam, egy elég fércmű lett. A Star Wars könyvekért rajongók sem értékelik túl sokra, magyarul is megjelent, és a nagyobb gyűjtőknek megvan, nekem is, de sem irodalmi, sem rajongói értéke nem igazán van. Nem tudni, hogy ennek köszönhetően-e, de ezután egy viszonylag hosszú ideig nem született új Star Wars regény, és úgy nézett ki, hogy a harmadik film lezárásával ez az egész univerzum egy filmtörténeti korszak fontos mérföldköve lesz, de nem nő nagyobbra, mint ami ennek eredetileg megálmodták. A fordulat 91-ben következett be, amikor Timothy Zahn megírta a Birodalom örökösei című kötetét, amely immáron az eredeti trilógia folytatását vázolta föl, és továbbvitte az abban megismert és megszeretett szereplők életét, és a birodalom utáni újonnan létrejövő köztársaság világába kalauzolt el minket. A könyv nagy sikert aratott, és talán ennek is köszönhető, hogy a következő évtől kezdve már növekvő számba jelentek meg Star Wars regények, először csak 4-5 évente, ám ezek között már jellemzően megjelentek hosszabb, nagyobb ívű művek is, amelyek sorozatot, trilógiákat, duológiákat próbáltak felölelni, ezért 95-től kezdve már szinte stabilan évi 10, több mint 10 regény megjelent a piacon. Ez mára odáig vezetett, hogy több mint 400 könyvből áll a Star Wars könyves univerzuma, és majd 80 író dolgozott ezeken a köteteken. 80 író, ez rengeteg kreatív elmét jelent, és ez meg is látszik ezen az univerzumon. Itt off-topicként hozzátenném, hogy számos írónak olvastam a könyvét ebből az univerzumból, és némelyiknek utána néztem, és meglepődve tapasztaltam, hogy elég nagy számban vannak köztük olyanok, akik igazából csak a Star Wars univerzumban tudtak nagyot alkotni. Nem mindegyikükre igaz, de nagyon soknál viszont igen, hogy azok a könyvek, amiket nem ebben az univerzumban, vagy más könyves univerzumban írtak, egyszerűen nem arattak sikert. Nem feltétlenül azért, mert rossz regények voltak köztük, amiket én olvastam egyébként egészen jók, de valahogy érdektelenségből fulladtak. És ezek közül, az írók közül nagyon sokan jutottak arra a felfedezésre, hogy az ilyen könyves univerzumokon kívül nem terem nekik babér. Amiért mi igazából csak hálásak lehetünk, hiszen a kreatív energiáikat így mint az univerzum
nagyon fontos építésére szentelték. Az ő döntésük nélkül ma ez egy sokkal szürkébb, sokkal kisebb, sokkal kevésbé nagyszerű univerzum lenne. Úgyhogy köszönjük meg nekik. De mit is tesznek hozzá a Star Wars könyvek a nagy Star Wars univerzumhoz? Hát ez nagyon egyszerű. Ugye, mint mondtam, a Star Wars univerzumnak alapvetően a filmek adják a gerincét, bár ez most már a videójátékok is becsatlakoztak az utóbbi évtizedekben. Azonban a filmeknek a műfajukból fakadóan, főleg ha nem tévésorozatról, hanem mozifilmről van szó, megvannak a maguk úgymond korlátai. Egy mozis produkciónak nagyon sok mindent figyelembe kell vennie, a saját történetét kell elsősorban kifejtenie, akciódúsnak kell lennie, színesnek kell lennie, és ezért ezek a szempontok mindig felül fogják írni az univerzumépítés fontos, aprólékos, de lassú folyamatát. Ezekre viszont remekül használhatók a könyvek. A könyvek segítségével tudtunk megismerni új bolygókat, fajokat, szokásokat, és a könyves világ adott választ egy csomó kérdésre, ami az erővel kapcsolatban merült fel. Hiszen hogy is kezdődik a Star Wars? Réges-régen egy messzi-messzi galaxisban. Ez a mondat egyetlen biztos dolgot mond el a nézők számára. Felejtsetek el mindent, amit tudtok, mert ez egy nagyon messzi világban játszódik, egy teljesen más időben. Nem érvényesek azok a szabályok, amit emberként a saját életetekben megtapasztaltatok. Persze, az átlag mozifilm nézőnek ez csak egy jól hangzó ikonmondat lett, de aki kicsit tovább gondolja ezt, abban hamar felmerült, hogy ő bizony meg akarja ismerni ezt a messzi galaxist. És ebben segítenek nekünk a könyvek. A Star Wars könyvek segítségével olyan részletekre derült fény az egész univerzumon belül, mint a régi köztársaság, a szitek múltja, a birodalom ellen csatába vonuló X-szárnyú pilóták, bátor küldetései, Qui-Gon és Obi-Wan Padawan-es mesterkapcsolata még a filmes világ előttről, láthattunk a Kereskedelmi Szövetség droidjai ellen csatába vonuló klónkatonákat és azok mindennapjait, a második halálcsillag elpusztulása után felépülő új köztársaságot, vagy éppen az első köztársaságot tönkretevő Sith álmány felnövekedését, a halálcsillag építését, vagy éppen bepillantást nyerhettünk olyan elsőre mellékkaraktereknek tűnő szereplők életébe, mint a fejvadászok, akiknek a belső belharcaiban is igazán kivettük a részünket, már jóval a Mandalori filmes sorozat megjelenése előtt. Természetesen az ilyen sokszerzős, szertágazó és időben is nagyon eltolódott könyvek közt óhatatlanul megjelentek ellentmondások az erővel, a történelemmel és ilyen-olyan kisebb dolgokkal kapcsolatban, de ezeken könnyű volt felülemelkednie egy rutinos olvasónak, és az egész világ koherens tudott maradni. Aztán 11 évvel ezelőtt valaki egy nagy kavicsot, vagy inkább egy sziklát rúgott abba a bizonyos tóba. I have a bad feeling about this. I have a very bad feeling about this. I have a really bad feeling about this. Igen, ez volt az a pillanat, amikor a Disney megvásárolta a LucasArts-ot. Nos, az első pillanatban lehetett tudni azt, hogy a Disney nem egy kulturális missziót fog végrehajtani, magyarán nem az lesz a célja, hogy a Star Wars világot úgy konzerválja, ahogy van. Bár tudta mindenki azt, hogy a Disney profitot akar csinálni, és ennek az alapja alapvetően a filmes univerzumban rejlő jogok és a hozzá kapcsolódó iszonyatos marketing bevételek, amiket a kisfiguráktól a WC papírig mindenre nyomtatott Star Wars képekkel fogják lehalászni. Az is egyértelmű volt, hogy ők már nem fogják elkövetni azt a hibát, vagy azt a nagy lelkűséget, amit Lucas annak idején, és a könyves univerzumra is sokkal nagyobb tekintettel lesznek. Ahogy az egész Star Wars kapcsán, a könyvekkel kapcsolatban is volt egy gondolatuk, ők valamilyen vonal mellett akarták fejleszteni a Star Wars-t, amiben nyilván nem férhetett bele egy szertágazó, mindenféle vadhajtásokkal teltűzdett könyves univerzum. Azonban mit lehetett kezdeni egy majd 3 évtizede íródó, több száz könyvet számláló és több millió világszerte több millió rajongóval rendelkező könyves univerzummal? Ezt a Disney se lenyelni, se kiköpni nem tudta. Ezért fénykarddal vágták ketté azt a bizonyos Tatooine-i csomót. Húztak egy tolvonást, és azt mondták, hogy minden könyv, ami a hatalomátvételük előtt született, legendák közé sorolandó.
Mit jelent ez a gyakorlatban? Ezeket a könyveket lényegében felrakták egy olyan polcra, amire azt fésték, hogy ez csak a messzi-messzi galaxis mendemondái, amik lehetnek igazak, vagy hamisak, leginkább is mindkettő, és mindenki azt hiszel belőlük, amit akar, de egész addig tekinthetők mérvadónak, amíg egy újabb mű, film vagy könyv ellent nem mond nekik, mert akkor bizony érvényüket vesztik és kiesnek a kánonból. Ezzel együtt is ez a döntés nem jelentette a régi regények kukázását, sőt, a régi regények mai napig nagy népszerűségnek örvendenek, és a rajongók vásárolják is őket, ezért a sikeresebb, jobban kidolgozott példányokat folyamatosan nyomják újra világszerte. Idehaza például a Szukics, nyilván meglovagolva ezt a hullámot, folyamatosan adja ki az újabb és újabb régi könyveket, most már legendák fejléccel, de nem csak a már megjelent könyveket nyomják újra, hanem hála Istennek több olyan sorozatot is lezártak, amit évtizedekkel korábban érdeklődés vagy pénz hiányában nem. És így kapott mondjuk méltó befejezést magyarul is a Fejvadász háborúk trilógia. Ezen felül a legendákból nem dobtak mindent ki, több helyszín és karakter is reneszánszát éli, és beemelték őket az új kánonba, bár az eredeti történetüktől gyakorlatilag megfosztva, vagy átalakítva azt. Az egyik ilyen remek példa például a Timothy Zahn által alkotott Thrawn admirális karaktere, akit ugye a Birodalom örököseivel kezdődő trilógiában ismerhetünk meg, és nyilván ez a trilógia így nem létezik, és nem is fog soha létezni, de maga a karakter átemelésre került, új regényeket kapott, sokkal nagyobb kidolgozottságot, már a filmes és animációfilmes adaptációja is elkészülben van, tehát azt mondhatjuk, hogy ez például egy tökéletesen átemelt karakter lett, aki egyre fontosabb és fontosabb szerepekhez jut az újonnan épülő Star Wars világában. Szóval, ha azt hiszed, hogy most már érted, mi zajlik a Star Wars könyves univerzumában, akkor biztos lehetsz benne, hogy tévedtél. Ez egy nagyon összetett világ, és a személyes véleményem az, hogy aki igazán nagy Star Wars rajongó, az egyszerűen, ha több akar lenni, mint egy sima tévéfilm néző, sorozatdaráló emberke, akkor nem spórolhatja meg magának az olvasást, és azt, hogy legalább bizonyos számú, ikonikus művet ne olvasson el, ne ássa a saját szemével, hogy mi történik ott. Ezért hát elindítom a Bookverzum első tematikus csatornáját, Star Wars, egy messzi galaxis meséi címmel. Ezen a belső csatornán, belső fórumon időről időre egy-egy Star Wars regény feldolgozásával találkozhattok majd, amely megpróbálja egy kicsit megvilágítani azt, hogy milyen ez az univerzum belülről, és képbe helyezni az egyes regényeket, hogy hol helyezkednek el, miért fontosak, mit lehet róluk tudni. Egy kis segítség a csatornán való belső eligazításhoz. A Star Wars regények is innentől ugyanúgy fognak megjelenni, mint eddig minden feldolgozott könyv, saját sorszámozott fejezetként fognak megjelenni, annyi lesz a különbség, hogy ezek most már meg fognak kerülni ebbe a tematikus csatornába is, és minden olyan egyéb különkiadásos videó, mint amilyen például egyébként ez is, amiben konkrét regényt nem dolgozunk föl, ott nem kap fejezet címet a rész, hanem különkiadásként fog szerepelni a csatornám. Szóval, én már nagyon izgulok, fedezzük fel együtt a messzi-messzi galaxis meséit, tartsatok velem! Én Lázár István voltam, ez itt a Bookverzum. Sziasztok!